Szeretettel köszöntelek benneteket. Ez itt újra a Kócsok Egymás Között című beszélgetős műsorunk, immáron 6. adása. Nagy öröm számomra, hogy ismét együtt vagyunk. Ugye én Heni vagyok, és a beszélgető partnereim Merci, Misi és Ági. Mindannyian life coachok vagyunk, és szeretnénk az önfejlesztést és az önmagunkkal való foglalkozást egy kicsit közelebb vinni hozzátok, meg egy kicsit a life coaching területébe beavatni benneteket, és a mai nap témáját Merci fogja ismertetni veletek, úgyhogy szólítalak téged, Merci. Köszönöm szépen, én is nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. A mai alkalomra én egy nagyon népszerű témakört hoztam, legalábbis én azt gondolom, azt tapasztalom így az eddigi munkám során, hogy a legtöbb ilyen coaching téma mögött, ami egységesen meghúzódó mögöttes érv vagy indok, az a boldogság, hogy nagyon sokan ugye boldog életet szeretnénk élni, és emiatt gondoltam, hogy a mai videóban is egy picit ezt bontolgassuk. Úgyhogy az első kérdés, amivel készültem, az az, hogy mit gondoltok, mi az az egy tényező, ami valóban egészségessé és boldoggá teszi az embereket. És kíváncsi vagyok nagyon, hogy ti mit fogtok erre válaszolni. Úgyhogy nem tudom, elsőként Misi, megosztod velünk, hogy te mit gondolsz? Nagyon szívesen, sziasztok! Hát nagyon nehéz a kérdés, mert hogy egy tényezőre ezt így mondani, hogy mitől lesz igazán egészséges és boldog egy ember, hát nem biztos, hogy lehet, de ha nagyon leegyszerűsítjük, és mondjuk egy szót kellene mondani, akkor én talán azt mondanám, hogyha a helyén érzi magát az ember, de viszont az, hogy a helyén érezze magát az emberke, az viszont már több tényező. Tehát azt gondolom, hogy minden életszakaszban, ahol tart az ember, vannak különböző feladatok, kihívások, és hogyha ezeket a kihívásokat, feladatokat sikerrel tudja megoldani, akkor talán a helyén tudja érezni magát. Ugye ahány ember, annyiféle kihívás, megoldás tud lenni. Ez az egyik. A másik, hogy hát sok esetben van az, szerintem, hogy mondjuk lemarad az illető, beragad egy életszakaszba, és az élet az ugye megy, idősödünk, viszont mondjuk bele vagyunk ragadva akár éveket is egy helyzetbe, és ebben az esetben szerintem érdemes felismerni azt, hogy valami elcsúszott, valamit nem oldottam meg, már régóta benne vagyok valamiben, és így merni megnézni azt, hogy itt valószínűleg egy pótlólagos személyiségfejlődésre lesz szükség, hogyha mondjuk valamit nem tudok meghaladni. És hogyha ez megtörténik, akkor azt gondolom, hogy a helyén kezdi érezni magát az ember, még akkor is, hogyha nem oldotta meg, de már dolgozik azon. Hát az már egy felszabadító tud lenni. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető így, amit így mondok. Én csak azt szerettem volna kérdezni, hogy egy konkrét példát tudsz erre mondani esetleg a saját életedből, egy ilyen beragadt helyzetre, hogy mire gondolsz? Nem gondoltam. De például nekem volt egy olyan időszakom, amit szerintem már mondtam itt is, hogy volt egy olyan helyzet, amit, hogy is fogalmazom meg, hogy konkrétabb legyen. Volt egy ilyen nagyon bulizós időszakom, és hát én azt gondolom, hogy ott lemaradtak dolgok, amit mondjuk a kortársaim már elkezdtek akár úgy olyan helyen dolgozni, megcsinálták azokat a sulikat. Ezt én nem tartottam akkor annyira fontosnak, illetve fontosnak tartottam, csak ezt így toltam, halogattam, jól éreztem magam, de igazából nem éreztem jól magam, hogyha így nagyon mélyére megyünk. Ez egy ilyen lázadós időszak volt. És amikor ugye ezzel szembesültem, hogy itt ezzel kezdeni kellene valamit, akkor elkezdtem dolgozni, és akkor láttam azt, hogy mik azok a készségek, képességek, amikre szükségem lesz ahhoz, hogy beérjem akár a kortársaimat. Ezt tudom mondani. De
talán még azt is, hogy mondjuk akár ha nőket nézzünk, akkor például valaki egy idő után elkezd öregedni az ember. És lehet látni azokat a nőszemélyeket, akik ezt így ilyen nagyon, hát nagyon, hogy is fogalmazom, hát nagyon sminkelik magukat, és így nem fogadják el ezt a történetet. Ott valószínűleg valami belső önbecsülési probléma van, tehát ott is még mindig ragaszkodok egy olyan időszakomhoz, ami már nem aktuális, és valahogy át kéne ezt így fordítani magamba, hogy mégiscsak azért az időszak az arról szóljon, amiről kell. Talán ilyet tudok mondani. Szuper. Nagyjából. Tényleg, tehát hogyha egy szóban kell elmondani, akkor az, hogy ugye az ember helyén legyen. Vagy ha nincs a helyén, akkor dolgozzon azon, ismerje fel, hogy mi az, ami nincs, mert már azt helyre tudja hozni azt a dolgot. És hát ez ugye sokszor tényleg kényes tud lenni, nem biztos, hogy minden esetben egy coach fog tudni segíteni, hanem mélyebbre kell ásni. Oké, és Henny, te mit gondolsz? Hát nagyon érdekes, én egy kicsit, amúgy nagyon tetszett, és nagyon-nagyon jó ez a felvetés is, elgondolkodtató, viszont én az egy tényező, amitől a boldogságunk függ, vagy akitől és amitől függ a boldogságunk, szerintem az lehet egy kicsit meglepő, nem is tudom, hogy jó hír vagy rossz hír, de hogy te magad vagy, vagyis hát, hogy mi magunk vagyunk, tehát, hogy a boldogság forrása az bennünk van, ugye a mi gondolkodásmódunk, a mi szemléletünk, a mi hitrendszerünk, és igen, nagyon-nagyon tetszett, hogy ugye igen, hogy helyén, tehát hogy a helyünkön vagyunk az életünkben, tehát hogy ilyen szempontból csatlakozok a Misihez, de hogy mindenképpen bennünk keresendő a boldogság. És hogy én ezt sokszor hallottam, és hát mindig úgy voltam vele, hogy úristen, hogy de hol? Tehát, hogy mikor fogom én ezt érezni, hogy bennem van ez a boldogság. És én, ahogy elkezdtem dolgozni önmagamon, és én tényleg dolgoztam, tehát, hogy azért én ebbe tettem bele több évet az önfejlesztésbe, én úgy gondolom, hogy az egésznek az alapja, tehát, hogy eljutottam oda, hogy én megtaláltam, tehát először elmondom, hogy megtaláltam magamban a boldogságot, de az alap, amin én dolgoztam, az az önszeretet. Én nagyon azt gondolom, hogy mindennek az alapja az, hogy milyen a kapcsolatod önmagaddal, és ilyen téren amúgy egy az egyben, amit Misi mond, hogy helyeden vagy-e, rendben vagy-e, és amin én még nagyon dolgoztam, az az önelfogadás, és ez is itt nagyon csatlakozik a Misi véleményéhez, hogy rendben vagy-e, igen, meg hogy merre tartasz, tehát hogy itt az útkeresés is nagyon helyes, és hogy ahogy én ezt rendbe tettem, így képzeljétek el, hogy emlékszek arra a pillanatra, amikor ültem a kocsiban, nagyon nehéz időszak volt, ugye külföldön voltam, és egyszerűen éreztem, hogy én ennek ellenére is, mindennek ellenére is boldog vagyok, rendben vagyok, hogy mindent tudok kezelni, meg tudom oldani, és hogy megérkezett ez a belső boldogság érzése, ami nyilván nem minden, tehát hogy nem folyamatos, nem mindig van ott, de igenis elő tudom venni, és tudom használni. Tehát szerintem bennünk van. Oké, és Ági, te mit gondolsz? Most, ahogy beszéltél, Henny, eszembe jutott, hogy mesélted, hogy mikor kint voltatok Kosztarikán, hogy ott mennyire másak az emberek. Hogy mennyire örömteliek, meg lazák, meg hogy ilyen könnyedén veszik a dolgokat. És hogy ezen is mennyi múlik, most eszembe jutott, hogy milyen családba születünk akár, vagy milyen országba születünk, hogy milyen a kapcsolatunk az örömmel, a derűvel, hogy eleve hogy fogjuk föl a dolgokat például. Tehát, hogy a boldogsághoz ez is szerintem kapcsolódik, hogy milyen az alapbeállítottságunk, és annak egy részét pedig hozzuk a családunkból, meg ugye a környezetünkből. Az csak így eszembe jutott. De nekem az az egy tényező, ami szerintem boldoggá teszi az embert, az az önszeretet, és így is tudok hozzátok kapcsolódni, hiszen hogyha önmagammal a kapcsolatom egyre jobb, és egyre mélyebb, és egyre jobban megismerem önmagamat, akkor egyre jobban tudok szeretni másokat is. Tehát, hogyha magamat minél jobban elkezdem szeretni, úgy mindennel együtt, akkor tudok kifele is elfogadóbb lenni, és sokkal szeretetteljesebb. Nekem ez jutott az eszembe erről, hogy egy tényezőt kell mondani, aztán majd kifejtjük a többi kérdésben a többit, de nekem is az önszeretet.
Szuper, és egyébként engedjétek meg, hogy így mert ugye én most ezt a kérdést azért tettem fel, mert elhoztam rá a megoldást is, ami ebben a könyvben található, mindjárt bemutatom. De hogy ugye lányok mindketten mondtátok azt, hogy milyen a kapcsolatunk önmagunkkal, hogy mennyire szeretjük magunkat, és ugye a Misi meg, hogy a helyén vagy az életben megtaláljuk-e a helyünket. Na most ez a könyv, a Jó Élet, és az alcím, hogy a világ leghosszabb boldogság kutatásának a tanulságai. Hogyha megengeditek, akkor elmondanám, hogy a könyv mit tart, és mi az az egy tényező, amit kiemel. A Harvardi kutatás 84 éve. Egyébként, hogyha belegondolunk, azért ez bazi hosszú idő, tehát 84 éven keresztül tartott a kutatás, sőt a mai napig is nyomon követi ugyanazokat az embereket, és a munkatársaik pedig több ezer kérdést tettek fel, és több száz mérést végeztek, hogy kiderítsék, mi az, ami valóban egészségessé és boldoggá teszi az embereket, és a válasz, a hosszú évek alatt mindeközben ezeket az életeket tanulmányoztuk, egyetlen döntő tényező emelkedett ki következetesen és erőteljesen a fizikai és mentális egészség, valamint a hosszú élettartam tekintetében. Ellentétben azzal, amit sokan gondolnának, ez nem a sikeres karrier, a testmozgás vagy az egészséges táplálkozás. Félreértés ne essék, ezek a dolgok is nagyon sokat számítanak. Egy tényező azonban folyamatosan igazolja a széleskörű és tartós fontosságát, ez pedig a jó kapcsolatok. Képzeljétek el, hogy milyen kapcsolatban vagyunk a körülöttünk lévőkkel, és nyilván ugye ez azt is magában foglalhatja, hogy saját magunkkal milyen kapcsolatban vagyunk. Misi, mit szeretnél hozzáfűzni? Annyit, hogy érdemes még megnézni, a YouTube-on szerintem van egy videó ezzel kapcsolatban, TED-es előadás, pont erről a kutatásról szól, és ott is elmondják. Egy ilyen 10-12 perc, úgyhogy azt érdemes megnézni, mert nagyon jó. Én is Majd láttam, úgyhogy rögtön tudtam, hogy a kapcsolatok lesznek. Majd linkeljétek be alá, a videó alá ezt a TED-es videót, hogy tudjuk, miről van szó mi is, meg hogy akik hallgatnak minket, ők is meg tudják nézni. Igen, és hogy ugye ez mennyi mindent befolyásol, hogy érezzük saját magunkat, de egyébként én is azt gondolom, hogy minden belőlünk indul ki, és az is nagyon fontos, hogy saját magunkkal milyen viszonyt ápolunk, úgyhogy ehhez az önszeretet vonalhoz én is nagyon kapcsolódni tudok. De akkor szerintem menjünk is tovább a következő kérdésre, ami úgy hangzik, hogy szerintetek hogyan lehetséges növelnünk a saját boldogságunkat? Milyen tippeket tudnátok így megfogalmazni itt a nézőknek, hallgatóknak? Nem tudom, Henny esetleg? Nagyon szívesen megosztom azt. Ugye az első részben én már említettem azt, hogy azért sok múlik rajtunk a mi gondolkodásmódunkon, a mi viselkedésünkön, meg azt, hogy hogyan látjuk a dolgokat a világban. És én úgy gondolom, hogy régen, mondjuk a nagymamáink vagy az ő szüleik még túlélni akarták az életet. Viszont mi már, vagy legalábbis én mindenképpen már megélni szeretném. Tehát, hogy nekem már az is fontos, hogy ugye milyen életminőségem, tehát, hogy mennyit vagyok én ebben boldog, vagy mennyi örömöt találok magamnak a napokban. És én úgy gondoltam, hogy ide én egy ilyen nagyon-nagyon egyszerű példát hozok, hogy melyik szemüveget veszed föl, tehát, hogy milyen szemüvegen keresztül látod a világot, hogy a boldog embernek sem, akit te boldognak látsz, annak sem könnyebb az élete, csak ő már más szemüvegen keresztül nézi, például a nehézségeket, a problémákat. Ugye nem mindegy, hogy most ezt te tényleg nehézségnek látod, vagy esetleg lehetőségnek, kihívásnak. Igen, akkor nem mindegy, ugye mi a megoldás fókuszú szemléletünkkel, ugye mi ezt tanultuk, ugye nem mindegy, hogy a felelőst keresed és a miérteket, vagy már rögtön a megoldás felé tekintesz-e, és hogy szerintem érdemes a szemüveget, tehát azt a szemüveget felvenni, amin keresztül ugye boldogabbnak és jobbnak látjuk az életet,
és hogy azt kell tudni, hogy minden nehézség, ami történik velünk, az minket szolgál, abból mi tanulunk, fejlődünk, és hogy végül is erősebbekké válunk, meg szerintem jobb emberekké is. Én Szuper. ezt Szerintem ugyanezt a vonalat fogjuk egyébként vinni, csak más megfogalmazásban. Most már látom egyébként, én azt gondolom egyébként, hogyha így folytathatom, hogy olyan, hogy boldogságnövelés olyan nincsen, mert hiába mondjuk, mert szerintem az élet, ugye hát nem csak szerintem, de az élet duális, ugye vannak jó dolgok, meg rossz dolgok. És nem mondhatjuk azt, hogyha majd 5 év múlva akkor leszek boldog, hogyha majd elérek egy bizonyos pozíciót, és akkor majd boldog leszek. Gondolhatjuk ezt, csak amikor majd odaérünk, és elérjük azt a bizonyos, nem tudom, most csak mondok valamit, egészségi állapotot akár, hogy tökéletes lesz mondjuk a családéletünk, vagy nagyon jó bevételt hoz majd a vállalkozásunk, hogy majd akkor boldog leszek. Mert szerintem lehet, hogy annak az elérése, annak a szintnek az elérése ad egy boldogság érzetet, viszont lehet, hogy a következő nap elveszítünk valakit, és az a boldogság akkor már hol van. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy jó és rossz dolgok mindig lesznek. Csak az, hogy ezekre hogy reagálunk, és itt tudok visszakapcsolni Hennihez, hogy körülbelül ugyanezt mondom én is, hogy azt a szemüveget, hogy melyik szemüveget vesszük föl, hogy mondjuk a rossz dolgokra is megtanulunk úgy reagálni, meg úgy együtt élni vele, vagy akár elfogadni azokat, hogy az egyensúly ne billenjen annyira ki. Tehát én azt gondolom, hogy a boldogságot növelni nem tudjuk, mert annyi életterületünk van, és annyi minden vesz minket körül, külső dolgok is akár, bármi érhet minket a mindennapokban, csak az, hogy ezekre hogy reagálunk, és hogy megtanulunk az életünk során egyre jobban reagálni, hogyha mondhatom ezt, akkor talán ez a boldogság szint úgymond növelhető. Ez jutott az eszembe így hirtelen, nem tudom, Misi, tudsz-e rácsatlakozni? Te is? Örülök, hogy mondtad az Mert neked még szemüveged is van. Igen. Örülök, hogy mondtad az életterületeket egyébként, mert talán növelni a boldogságot, hogy egy kicsit így kézzelfoghatóbb is legyen ez, és mondjuk aktívabb ez a történet, hogy így tevőleges. Tehát számot vetni magammal, hogy mitől vagyok én boldog, és akkor ide hoznék egyébként egy coaching eszközt, amit akár így a nézők is tudnak használni. Én nagyon szeretem az 5 pillér gyakorlatot. Ugye ott van az élet fő területei, van, így leegyszerűsítve, az egészség, emberi kapcsolatok, munka, pénz, értékrend, és mondjuk megnézni azt, hogy hány százalékot adok most ezeknek a területeknek, hogy jelenleg hogy állok, mondjuk ha az egészségben vagyok 60, de mondjuk szeretnék 70 lenni, akkor mi az a 10%, mi kell ahhoz, hogy az a 10% az megtörténjen. És akkor azt meghatározni, hogy akkor ezt kell csinálnom, és akkor már rögtön van egy cél is, és így meg lehet nézni mindenkinek a saját területén, hogy ki az, vagy mi az, amivel szeretne foglalkozni, vagy amivel időszerű lenne. És úgy meg tudja határozni azt, hogy mi az, amit itt tennie kell. Talán ezt tudom mondani egy ilyen egyszerű kis praktikának. Nyilván ahhoz tudni kell, hogy mitől vagyok boldog, melyik területem az, amelyik megsínli ezt, és ott egy százalékot hozni, meghatározni, hogy akkor, és mondjuk nem egyből 30, meg ilyen 40%-ot, mert az úgy el tudja riasztani az embert, hanem mondjuk akár 5-10%-kal, ha növelném, ahhoz mit kell most tennem? Mitől lenne ez 10%-kal több? Vagy 5-tel. Lehet, hogy csak egészségesebben kell étkeznem, vagy bármi másik területeken is ezt így meg lehet nézni. És így szépen növelni. Talán ezt hoztam így be. És ahogy az Ági mondta az előbb, hogy te pont szemüveges is vagy, rajtad milyen szemüveg van? Most jelenleg? Igen. Hát rajta mindig egy megoldásfókuszú szemüveg van. Mióta egyébként így kócsolok, azóta azt észrevettem magamon, hogy már annyira természetes ez, hogy lehet, hogy igazából sokszor hagyni kéne dolgokat nem megoldani, az a megoldás. Azért ez is egy érdekes dolog. Hogy nem biztos, hogy rögtön mindent meg kell oldani, hanem mondjuk várni egy picit. De már annyira zsigeri.
Szuper. Egyébként én is ezt gondolom, hogy nagyon sok minden függ attól, hogy milyen megközelítésből tekintünk dolgokra. Én, amit így idehoztam, ugye nekem januárban volt egy 21 napos boldogság kihívásom, és ott minden nap küldtem a résztvevőknek egy apró kis gyakorlatot, amivel így a boldogság szintüket emelni tudták. És így a kihívás során, így a visszajelzésekből is ez jött, meg tulajdonképpen én is erre akartam az egészet kihegyezni, hogy az apró dolgoknak az észrevétele, hogy ez mennyit hozzá tud tenni az életünkhöz. Akár csak az, hogy most mondjuk süt a nap nagyon szépen, vagy csiripálnak a madarak, szóval, hogy tényleg az ilyen kis apró-apró dolgok, hogy van-e erre hogy is mondjam így, hogy észrevesszük-e ezeket a kis apró dolgokat így a mindennapokban, mert tulajdonképpen nem kellenek ilyen hatalmas egetrengető dolgok ahhoz, hogy boldogabb életet tudjunk élni, csak hogy a mi szemüvegünk például, ugye, hogyha már így ezt behoztátok, az észreveszi-e ezeket a kis apróságokat így a mindennapi életben. Úgyhogy szerintem ez nagyon fontos, hogy legyünk kellően figyelmesek az ilyen apró kis boldogság cseppekre a mindennapokban. És kicsit akkor ehhez így kapcsolódva, a következő kérdés az, hogy nektek van-e, és ha igen, akkor milyen praktikátok arra vonatkozólag, hogy boldogabb életet teremtsetek magatoknak? Ugye Ági, te említetted, hogy szerinted a boldogságot így kifejezetten növelni nem lehet, úgyhogy a te válaszodra igazán kíváncsi vagyok, hogy erre mit mondanál. Hát nekem nagyon mély ez a kérdés egyébként, én tényleg sokat gondolkoztam rajta, és nyilván az idő szűke miatt azért nem tudunk olyan óriási nagy megfejtésekbe bonyolódni, de hoztam 4 olyan dolgot, ami nekem praktikám azzal kapcsolatban, hogy én hogy tudom a saját életemet boldogabban élni. Az első az, hogy önmagammal elkezdtem folytatni egy idő óta egy őszinte belső kommunikációt. Tehát az, hogy önmagamnak nem hazudok, mert ez szerintem nagyon fontos, és nagyon sokáig is csináltam. Ezt így be is vallom. Az, hogy foglalkozok azzal, hogy mik az én szükségleteim, tehát hogy felismerem azt, hogy mire van szükségem, és ezt jól tudom kommunikálni akár a párkapcsolatomban, akár a családom felé, akár a munkahelyen, bárhol. Ez ide akkor már be is lehet hozni mondjuk a határhúzást és az önérvényesítést, ugye ezek nagyon fontos dolgok, amiket egyébként egy coaching folyamat során nagyon szépen ki is lehet bontani. Ezt is csak úgy zárójelbe itt hagyom, mert szerintem ez nagyon fontos dolog. Nekem nagyon fontos az életemben a szeretett nyelveknek a jó használata. Például, hogy azt felismerni, hogy nekem mi a jó szeretett nyelvem, azt ugye kifele is tudom kommunikálni, hogy abból kérek többet, tehát ezt az önmagam fele való tiszteletet is megadom, illetve akik körbevesznek szeretteim, hogy megnézni, hogy nekik mi a szeretett nyelvük, és akkor én abból többet adok nekik, mert szerintem ez is fontos, ahhoz, hogy ők is jól érezzék magukat, és azáltal én is jól érzem magam. És amit még itt felírtam utoljára, az hogy amiért megszülettem, azt én egy ilyen ajándéknak érzem. Tehát az, hogy én itt vagyok a Földön, azt én nem kértem tulajdonképpen, hanem kaptam, és hogy engem boldoggá tesz az a tudat, hogy keresem, és meg is szoktam találni sokszor azt a képességemet, vagy azt a kis apró dolgot, amit én vissza tudok adni akár az embereknek, akár a körülöttem lévőknek, tehát azt az ajándékot, azt a pici ajándékot, amiért én itt vagyok, azt vissza tudom adni. Nem tudom ezt így, nem tudom olyan nagyon értelmesen elmondani, de hogy biztos tudjátok, hogy
nektek is van olyan képességetek, amivel jól tudtok kifele adni, és azt megkeresni, azt a picit, amivel én tudok segíteni másoknak, amivel én tudok visszaadni, azt folyamatosan áramoltatni kifele. És az is olyan jó érzés, hogy nem csak ugye elvárok dolgokat, hanem mi az a dolog, amivel én tudok adni másoknak. Ez boldoggá tesz. Ez egy annyira szép gondolat volt. Nem tudtam nekem. olyan szépen megfogalmazni, ahogy szerettem volna, de ez az áramlás, hogy adni, kapni. Neked mi erről a véleményed? Most így visszadobom neked a labdát, mert... Hozzám? Igen. Egyébként örülök, köszönöm, hogy így visszadobtad, mert én, amit itt kiemelnék, amit igazából te is elmondtál, az, hogy saját magunkra figyelni. Tehát, hogy például egyébként a mai nap is egy tökéletes példa erre, hogy így reggel föl volt írva a listámra ennyi, hogy még ezt kell csinálni, azt kell csinálni, és így, és úgy, és így éreztem, hogy már ilyen folytogató, hogy úristen, azt se tudom, hogy akkor most melyikkel kezdjem, meg hogyan. És akkor így kicsit leültem, és akkor megkérdeztem magamtól, hogy most mire lenne szükségem, vagy mi az, ami tényleg úgy boldoggá tenne, és hát tulajdonképpen az lett ebből a listából, hogy ez ugyanúgy fekszik ott a helyén, és helyette inkább akkor a férjemmel kiültünk a teraszra, és élveztük, hogy jó idő van. Szóval, hogy tényleg az, hogy legyen meg bennünk egy odafigyelés, hogy megnézzük, hogy mire van szükségünk most. És hogy ezt adjuk is meg magunknak, ha tudjuk. Úgyhogy szerintem ez egy nagyon jó kis gyakorlat lehet, hogy megnézni tényleg, és nem hazudva, ugye, hogy mondtad is, hogy ne hazudjunk saját magunknak, hanem így időről időre megkérdezni magunktól, hogy mire is van szükségünk, mi az, ami így most boldoggá tenne minket. Misi, te mit gondolsz? Hát örülök, hogy mondtad a listát. Mert, én szerintem például hogy a kérdés az volt, hogy milyen praktikák vannak, amik tudják csinálni. Nekem nincs igazából ilyen praktikám. Talán ha azt lehet mondani praktikának, hogy meghatározom azt, hogy mi az, amit mondjuk boldoggá tesz, hogyha ez valaminek tehát hogyha egy eredményt kell elérni, és azt tesz boldoggá, akkor ezt meghatározom, hogy ez mi. Mondjuk egy adott évben egy-kettő olyan dolog, pont azért, tehát, mert annyi mindenen lehetne változtatni, de prioritást kell valaminek élveznie ahhoz, hogy egy maximális fókuszt tudjon kapni, hogy tényleg az a terület, vagy az a feladat, az olyan szinten legyen elvégezve, ahogyan szeretném. Ahhoz nem rengeteg dolgot kell csinálni, hanem mondjuk egy-két dolgot, de azt nagyon. Tehát az egy prioritást élvez. És az emeli sokszor egyébként a többi területet is ilyen szempontból. Tehát meghatározni azt, hogyha már az előbb beszéltem az 5 pilléről, megnézni egy területen azt, hogy melyik területen akarok változtatni, és mondjuk az egy-két terület van, mondjuk, hogyha az például egy egészség, és mondjuk egy sportosabb testalkatot szeretnék, vagy bármit, egészségesebben étkezni, akkor arra figyelek kimondottan. Emellett még van valami más fontos terület, akkor még azt is beveszem, mert talán az egy kezelhető történet, és úgy nagyon mással nem. És persze figyelve arra, hogyha erre fókuszálok, azért a többi területem se sínyledje meg ezeket a dolgokat, mert ugye nem arról van szó, sajnos nagyon sokszor lehet látni ilyet, hogy például, ha mondjuk egy családot veszünk alapul, a családapa az elkezd dolgozni, mint az állat, hogy megteremtse a családjának, a feleségének, a gyereknek a házat, autót, tehát az egzisztenciát, és akkor 7 nap alá téve dolgozik. Mire ez meg lesz, addigra meg elválik a feleség, mert nem volt meg az a minőségi idő. Tehát, hogy odafigyelni minden területre, és én például az egyensúlyban nem hiszek, nincs ilyen szerintem, hogy egyensúly, olyan van, hogy harmónia. Tehát valamelyik terület mindenképpen előnyt élvez, hogyha valaki tevékenyen szeretne előrelépni az életbe. Hogyha minden területet ugyanolyan mértékben próbál vinni, akkor az nem fog menni szerintem.
Ha viszont van harmónia, ahogy említettem, hogy odafigyelek azért a többi területemre is, de mindig előnyt élvez valami, az tudja húzni előre a dolgokat szerintem. Talán ezt praktikálnak. Nem mondanám, inkább egy ilyen szemléletnek. Egyébként ez a témakör érdekes, ez az egyensúly, de most ugye most már kezdünk így időszűkében lenni, még 6 percünk van vissza, úgyhogy maximum majd ezt egy következő alkalomkor átbeszéljük. Henny, neked milyen praktikáid vannak? Hát nagyon-nagyon érdekes volt nekem ugye a külföldön tartózkodás alatt. Én azt figyeltem meg, hogy ugye a nehézségek, a feladatok, a kihívások azok adottak, és én azt figyeltem meg, hogy én elkezdtem először tudattalanul, utána már tudatosan, bátran betervezni úgymond ezeket az örömteli, boldog tevékenységeket. És elsőre nagyon lehet furán, vagy ugye nem egy megszokott dolog, hogy én arra bátorítok mindenkit, hogy bátran tervezzétek be a boldogságot az életetekbe, és hogy ez 2 lépés, ugye egyrészt nem árt leülni és időt szánni arra, hogy mit tesz boldoggá, hogy mondjuk tényleg ki miben lel örömöt, és hogy legyen egy ilyen listánk, és tényleg itt én is kapcsolódok ehhez, hogy itt tényleg az apró örömök, tényleg egy kávé, tényleg kint sétálni a szabadban, akkor a pihenés, tehát hogy bármi lehet, de hogyha tudjuk, hogy mi az, amit szeretnénk, akkor utána én szeretek egy hétre tervezni, és én szeretem, hogyha abban az egy hétben én tervezek olyat, ami egy séta, ami egy barátnővel való találkozás, egy kávézás, és nem feltétlenül gondolok nagy és drága dolgokra, tehát nem egy hatalmas, nem tudom, nem egy utazásra gondolok, hanem tényleg ilyen kis dolgok, vagy van olyan, ami én a gyerekeket nagyon sok ideig utaztatom az iskolába oda-vissza. És akkor, amikor megyek értük például, akkor én ezt nem nehézségnek veszem, hanem odafel az én csendes időmben, amit magamra fókuszálok, és vagy relaxálok, vagy gondolkodom, hazafele pedig a gyerekeimre fókuszálok, és őket hallgatom, és kérdezem, és abban lelem az örömöm. Tehát, hogy ezek ilyen kis apró dolgok, hogy én ezt szeretném mondani, hogy bátran tervezzétek be ezeket az örömteli pillanatokat az életetekbe. Mert lehet ez segít a boldogságot egy kicsit emelni. Szuper. Hát én nagyon boldog vagyok, hogy beszéltünk erről a témáról, mert tényleg azt gondolom, hogy ez tulajdonképpen mindenkit érint, mert ki ne akarna boldog életet élni. Úgyhogy azt gondolom, hogy alaposan kifejtettük a kérdésekre a válaszokat, és nagyon jó kis gyakorlatokat, meg tippeket hallhattunk. Úgyhogy köszönöm szépen nektek, hogy válaszoltatok. Henny? Én szeretném majd lezárni, de nyugodtan fejezd be előtte. Nyilván ennyit akartam, Jó. csak hogy megköszönöm nektek, és akkor megkérni téged, hogy akkor legyél kedves lezárni ezt a beszélgetést. Jó, hát én is nagyon-nagyon köszönöm ezt a témát, hogy hoztad, mert szerintem annyira jó volt, és nagyon hasznos dolgokról és nagyon érdekes dolgokról beszélgettünk, úgyhogy mindenképpen köszönöm a témát neked, ugye mindannyiótoknak a beszélgetést, és egy mondatot szeretnék még gyorsan hozzátenni, azt, hogy bátorítok mindenkit arra, hogy merd magadnak megengedni a boldogságot, mert sokan nem engedik meg maguknak, és hogy nekem is volt ilyen, hogy nem mertem a jót befogadni. Tehát még én ezt a mondatot kihagytam, és oda szeretném tenni. Úgyhogy ezzel az utolsó mondattal, hogy engedjétek meg magatoknak a boldogságot, vagy a boldog örömteli pillanatokat, ezzel szeretnék elköszönni. Köszönöm a figyelmet, és kérlek benneteket, hogy ha tetszett a műsor, akkor lájkoljátok, nyugodtan vegyétek fel velünk a kapcsolatot, vagy ha bármilyen kérdésetek, témaötletetek van, akkor nyugodtan írjatok nekünk. Köszönöm a figyelmet, sziasztok! Sziasztok!